Rendben. Hát Erika, nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a Bicskei TV-nek a megkeresését. Beszéljünk egy kicsit erről a kuckóról, ahogy vagyunk, illetve a te mindennapjaidról, hogy miről is szól a lélekoázis, illetve hát azért, hogy valaki eljusson oda, hogy az emberi lélekkel foglalkozzon, ugye bizonyos végzettségnek rendelkezni kell. Úgyhogy kezdjük egy kicsit a tanulmányokkal, és utána beszélünk a mindennapokról. Köszönöm szépen én is. Nagyon régen először az ezotériával kerültem kapcsolatba, még 10 éves koromban, majd ilyen 20 éves kor környékén a reflexológiával, ami nagyon fájdalmas volt, de egyből magával ragadott. Innentől kezdve kezdődött a vonzalom az alternatív gyógyítás irányába, ami nagyon sokrétű, nagyon sokféle tanulmány és tapasztalás birtokába kerültem, hál' Istennek, de amit úgy főként kiemelnék, az az életvezetési tanácsadás, amit egy soproni egyetem fennhatósága alatt folytattam. Sajnos ez a képzés megszűnt, mert a tanárunk az külföldre költözött, de egy nagyon átfogó tanulmányt és képzést tudott számunkra adni a kvantumfizikától, nem is megyek bele, hogy milyen rétegekbe bonyolódtunk bele, illetve a biológika, ami az új germán medicinának a magyarosított változata a Barnai Roberto révén, ami nagyon mélyen bele tud az ember menni, hogy hogyan zajlódik a lélek szinten, agyi szinten, és hogy hogyan képezi le a test ezeket az elváltozásokat, amik végbe mennek egy-egy elszenvedett konfliktus kapcsán. Tehát ezek a főbb tanulmányok, amik sokat jelentettek számomra, illetve párkapcsolati coachként is végeztem dr. Mészáros Ádám képzésében, amire is szeretném egy kicsit kihegyezni majd a beszélgetésünket, hogyha van rá lehetőség. Hát beszéljünk is erről. Én azt gondolom, hogy ugye azon kívül, hogy itt a helységben állad a masszázstól kezdve a különböző dolgok dominálnak, de mégis én azt gondolom, hogy ugye a legfontosabb ugye a lélek, illetve azon kívül ugye az emberi test megismerése, de ahhoz, hogy én azt gondolom, valakinek a lelki problémáit megoldjuk, ugye magát az embert is ismerni kell. És azt gondolom, hogy mivel az ember társas lény, ugye adódnak a párkapcsolatok. Na most ugye rengeteg ember küzd, én azt gondolom, belső feszültséggel, illetve különböző dolgokkal, amelyet idézőben a orvosi eset, de mégis beszélni kell róla. És én azt gondolom, hogy ennek te egyik részese vagy, hisz neked elmondanak olyan titkokat is, amelyet másnak nem. Ez így van, hál' Istennek tényleg nagyon könnyen megnyílnak az emberek a beszélgetés kapcsán, amint sokszor föl is tesz, hogy úristen, nem is értem, hogy mondhatnám el. Nyilván van egyfajta kisugárzásom, meg megnyugtató maga a közeg, ami körbeveszi őket, illetve nyilván van valamiféle szakmai tudás, és nem mellesleg, amit nagyon fontosnak tartok, hogy saját tapasztalás. A sajátom is, illetve a vendégek általi tapasztalás, ami nagyban hozzájárul ahhoz, hogy a megértés meg tudjon születni bármilyen irányban. Lélekszinten elszenvedett elváltozások a betegségekre, az orvosok többsége már nyitott és elfogadó ez irányban, de nem csak a betegségünkre hatnak ki ezek a konfliktusok, hanem a kapcsolatainkra is. Nem csak párkapcsolatra, hanem az emberi kapcsolatainkra, teljesen mindegy, hogy ez baráti kapcsolat, vagy magán a családon belüli kapcsolódások, de főként a párkapcsolatra. Azt szoktam mondani a vendégeimnek, hogy a párkapcsolat mindig a legnagyobb tanítómester. Mindig olyan éles tükröt tesz elénk, ami azonnal visszatükrözi, hogy mik azok a problémák, mik azok az elakadások, mik azok a hitrendszerek, amik bennünk vannak, és megoldásra várnak azáltal, hogy a másik fél visszatükrözi számunkra, hogy mivel is kellene dolgozni. Tehát elsődlegesen nagyon fontos a személyismeret és az önismeret. A kettő nem ugyanaz. Ebben most lehet, hogy nem megyünk bele mélyebb rétegeiben, hogy mi a kettő közötti különbség. Tehát amivel
tudom segíteni a hozzám érkezőket, hogy megmutatom nekik több rétegben, hogy milyen is az ő személyisége. Tehát szembesítjük vele, hogy milyen hitrendszerek, milyen vélemények, milyen elképzelések, milyen dogmák, lerakódások vannak a fejében, és amit őriz magában, akár több generáción keresztül is. Úgyhogy elsősorban ezeket oldjuk fel, ezeket a régi beidegződéseket, és aztán megyünk át az önismeretre, amikor már jobban tud dolgozni önmagával, és tud tenni azért, hogy a kapcsolatai úgy működjenek, hogy egy szeretetteljes kapcsolat tudjon létrejönni. Mert az elmúlt századok, évezredek alatt annyira eldogmásodott a kapcsolat, a házasságok leginkább egy szerződés gyakorlatilag, ami leginkább az anyagiakon alapszik, de abszolút nem a szeretetem. Ezek a régi hitrendszerek már nem életképesek. Tehát ahogy változik a világ, amilyen gyors ütemben változik minden, úgy változnak az emberek, változnak a kapcsolódási formák is. Tehát ami eddig idézőjelben működött, de nem működött, hiszen tudjuk, mindenkinek vannak tapasztalásai, hogy hogyan nem működnek a házasságok, és benne maradnak az emberek olyan kapcsolatokba, amiben előbb-utóbb belebetegszenek, mert vagy nem mernek belőle kilépni, nincs hozzá elég bátorságunk, nincsen rá tapasztalásuk, hogy hogyan kell működtetni, hiszen a századik folyamán megtanulták a nők, hogy benne kell maradjon abba a kapcsolatba, mert mit fog csinálni, mit szól a szomszéd, mit szól a város, stb. Stb. Ezek a hitrendszerek mind omlanak le, mert nem életképesek. Tehát ezek olyan ránk erőltetett hitrendszerek, amit már a mostani ember már nem akar továbbvinni. Tehát innentől kezdve, nem innentől, ez egy hülye megfogalmazás, mert ugye a változás egy folyamat, de már nem életképes a régi rendszer. Tehát ahogy változunk, ennek is meg kell változnia. Tehát leomlasztani olyan megtanult szülői mintákat, elvárásokat, játszmákat, amiket megtanultunk, amivel működtetjük a kapcsolatainkat, hogy innentől kezdve másképp lássunk rá azokra a dolgokra, amiket életben szeretnénk tartani. Tehát egy feltétel nélküli szeretetet létrehozni a kapcsolatokban. És ugye én azt gondolom, aki idézőjelből beteg belül, ugye az kívülről is. Tehát ugye jönnek, itt kapcsolódunk rá a masszázsra, mert pedig ugye vannak olyan jelek, amely ugye nem csak az idegrendszerre van különböző hatással, hanem azért vannak olyan testrészek, illetve olyan végtagok, amelyre ez tükröződik. És ugye visszavezethető ide, hogy belül beteg az ember. Igen. Tehát minden lelki problémára az agy ad egy válaszreakciót. Tehát mindennek megvan a maga biológiai értelme egyébként, akár egy mandulagyulladásnak is, hogy egy tök kézenfekvő egyszerű elváltozásról beszéljünk, hogy van egy elszenvedett konfliktusunk, mondjuk a mandulagyulladás esetében egy úgynevezett falatkonfliktus, benyeltem valamit, vagy nem merek kimondani valamit. És akkor ott azonnal kezdődik az elváltozás egy gyulladásos folyamattal történő regenerációban. Tehát amikor már úgymond tünetünk van, az már a legtöbb betegség esetén már a regenerációs folyamat. Tehát ha megjelenik a gyulladás, mondjuk a mandulagyulladás jelen esetben, akkor tudom, hogy onnantól kezdve még van pár nap, és az elváltozás szépen kifolyik és regenerálja magát. Ugyanígy működik minden betegség, a rák is. Csak ott ugye egy hosszabb folyamatról beszélünk, és nem mellesleg sajnos nagyon sok olyan eset van, beleértve ezt sajnos az anyukám is, hogy mindenkinek ott van a fejébe, hogy jaj, a rák, az egy halálos elváltozás. Ezt meghallja a fehérköppenyes félistentől, és onnantól kezdve kész, vége van a történetnek, mert elhiszi az agyával azt, hogy kész, neki vége, mert ő rákos. Tehát ezek a berögzült hitrendszerek sokkal nagyobb kárt okoznak, mint maga egy-egy betegség. Mit tudunk tenni?
Elsősorban ugye magunkat kell legyőzni, Igen. de mégis ugye, ha nincs más, akkor szakember segítségét kell kérni, és ugye így közképete. Így van. Köszönöm. A személyismeret és az önismeret. Ez az egyetlen út szerintem, ahhoz, hogy egyáltalán meglássa az ember azt, hogy hol csúszik meg gondolati szinten, hol csúszik meg érzelmi szinten, hogy az adott konfliktusokra milyen válaszreakciókat ad, és ami eddig működött, illetve nem működött, már belebetegedett, vagy tönkrement a párkapcsolata, vagy bármi, akkor hogyan tud ezen változtatni. És itt a hogyanon van a hangsúly. De a hogyan csak akkor tudja fölfogni az egyén, hogyha rálát arra, hogy eddig hogyan és mit működtetett. Így lehet rajta változtatni. Beszéljünk egy kicsit itt a te mindennapjaidról, hisz azt gondolom, hogy ez a kuckó, ugye itt nagyon sok mindent mesélni tudna, de mégis valami új profilt szeretnél te azért kialakítani. Mik a jövőbeni távlati elképzelések? Hát szeretnék egy olyan szemléletet átadni az embereknek egy képzésé, vagy egy tábor jelleggel elvonulásra, de akár egyéni csoportos elképzelésem is van arról, hogy hogyan tudnám átformálni az emberek gondolkodását. Ez most elég hülyén hangzik, de nem nagyon tudom szavakba önteni az elképzeléseket. Tehát egy személyismeret és önismereten keresztül egy jobb, szebb és boldogabb kapcsolódási formát kialakítani, egy boldogabb kapcsolatot, párkapcsolatot kialakítani. Tehát, hogy hogyan kezdje újra az egyén, akár egy veszteség után, haláleset után, vagy egy vállás után, hogy hogyan tudja újra építeni önmagát, és hogyan tud onnan elindulni egy új és szebb, szeretetteljesebb létformába lépni. Ebben szeretnék segíteni a hozzám érkezőknek, akár tanfolyami kereten belül. Ez az elképzelés.